Egy filmhíradóval kezdődött minden. Az akkori székely kisváros egyetlen moziában egy némafilm előtt néhány pillanatig igazi kanadai hoki mérkőzést láthatott a közönség. Ilyet mi is tudnánk csinálni, jelentette ki Vákár Lajos, s pár napon belül kezdetét vette a 20. század szeredai őrülete. Az igazi korongot a Vákár-féle bolt radírgumia, a kapusszerelést a kifordított bőrbekecs, az ütőt hajlított fűzfabot helyettesítette, csak a Bécsből rendelt kesztyű volt az igazi, és a fiatalok lelkesedése határtalan. 1929. január 6-án már le is játszották első hivatalos mérkőzésüket Szinaján a román bajnokkal. A kettős visszavágót 1931 terén rendezték Csíkszeredában, és a második mérkőzés 1-1-jel zárult. Az akkor is kék-fehérben játszó székelyfiúk megszerzik első hivatalos találatukat. Óriási lelkesedés volt, kérem szépen. Úgyhogy olyan egy volt az egész társaság, tetszik tudni. Mind barátok voltunk. A felszerelés az abszolút semmi sem volt, kérem szépen. Emlékszem, hogy füzeteket, színház életet raktunk be a sípcsontvédőbe, kérem szépen. Rövid nem volt ez a hosszú harisnya, úgyhogy sokszor itt csórén volt a nadrágtól. 1940 és 1944 között a csíki korcsolyázó egylet a magyar bajnokságban szerepelt. A 4 idény alatt 3-szor nyerte el a vidéki bajnok címet, és 3-szor lett bronzérmes a budapesti döntőkörmérkőzésen. 1949-ben már Románia bajnokaiként ünnepli őket a lelkes székely szurkolótábor. Nyitott és ponyvás terautókkal jöttek fel több százan Vásárhelyre, hogy végignézzék a mérkőzést. Nyilván az ünnepség már ott megkezdődött. Hazafele, mikor jöttünk, nem akartuk elhinni, hogy Madéfalvára már nagyon sokan a közönség közül elénk jöttek, aztán ami itt az állomáson várt ránk, arra a legmerészebb álmainkba sem számítottunk. Óriási tömeg volt az állomáson, a város cigányzenekarai kivonultak, zeneszóval, kürtős kaláccsal ünnepelték a bajnok csapatot. Ez a csapat még kétszer állt a dobogó legfelső fokára. A 60-as évek elején egy új tehetséges nemzedék váltja fel a csíki hoki nagy öregeit. A Szabó Ikrek, Varga és Takács 2 olimpián is leteszik a névjegyüket. 1960-ban és 1963-ban újabb 2 bajnoki cím került a Székelyvárosba. Bukarestben volt a mérkőzést, azt már műjégpályán játsztuk, és azóta is ősi ellenfél, az akkori CSKA, a mostani Steaua volt az ellenfelünk. Óriási mérkőzést játsztunk. A mérkőzés utolsó harmadában, azt hiszem döntetlenre állt a mérkőzés, amikor Bíró Tóni, aki akkor a hadsereg csapatába játszott, megfutott egy koronggal, és már elkönyveltük, hogy ezt a mérkőzést elvesztettük, de Tóni idegességében belelőtte a kapusunkba, Szofiánba, utána sikerült fordítani, és mi lőttünk gólt, így nyertük meg a bajnokságot. Ekkor még senki sem gondolta, hogy 34 évet kell várni egy újabb bajnoki címre. A 70-es években Csík legjobbjai a fővárosi klubokat erősítették, majd amikor többségük hazatért, a 80-as évek derekán egy bajnokesélyes csapat jött létre. Ám a cím megszerzésébe beleszólt a politika. A Ceausescu rendszernek kínos lett volna, hogy a nemzetközi küzdelmeken Romániát egy színmagyar együttes képviselje, ezért egy évtizedig csak örök második hely juthatott a forradalom előtti nemzedéknek. Ekkor Erdélyben a helységneveket a lakodalmi meghívóra és a gyászjelentésre sem lehetett magyarul írni. A csíkszeredai jégpálya szimbólumá vált. Minden hoki derbi egy kisebbségi tüntetésnek felelt meg, hiszen csak itt énekelhetett 5000 ember magyarul 3 órán keresztül. Az 1989-es változások után egy magyarországi turnét követően 12 játékos külföldre szerződik. Mindent előről kellett kezdeni. 1995. decemberében Bukarestben a kék-fehérek meglepetésre 7-4-es győzelemmel első ízben megnyerik a Románia kupát a jóval esélyesebb Steaua előtt. A Steaua, ugye akkor játékos állománya sokkal volt, mint a miénk. Egy jó mérkőzés Elekes részéről, elsősor részéről különben, Péter Szabi Ballai és Elekes, egy jó kapus teljesítmény,
játékosok simán megtekintettük a mérkőzést és is elzonáltak. Nem hiszem, hogy a román fővárosból magyarul közvetítettek volna eddig is mérkőzést. A tét nagy, a Románia kupa döntője, ahol a Sztjávának, a katonacsapatnak a gólarányának függvényében egy döntetlen is elég. Ott van, figyeljük oda, és nagyszerű volt, Szama, átadja Elekes, tiszta egyedül, elmegy a kapu mellett, Elekes kihúzza, gól! Gól! 12. perc, 21. másodperc, büntetésbe, Nagy Attila megkapta a korongot a harmadunkba, röviden kiugrassz Elekest, aki lekorcsolyázza a Sztjávás védelmet, kihúzza Stancsuk kapust is, és röviden 5 méterről a bal alsó sarokba tálal. 1-0 Csíkszereda javára a romániai kupa döntőbe, Bukarestben. És ütköznek 3-2 ellen, megidamodhatnak a sztjávások. És ez esetben nincs les. Ott van, nagyon veszélyes Niculescu, beveti a korongot, és ott van. Niculescu betálalja, a mieink egy kicsit lemaradtak, és a második perc, harmadik másodpercében a Sztjava vezetés szerez. 2-1 a bukaresti csapat javára. Dáját, aki hátraad egészen Bektársának, és ott van, talán kiindíthatnánk. Péter nagyszerűen tálal Elekes elé. Elekes, egy csel, gól! Elekes! Péter nagyszerű korongot kapott a piros vonal peremén. Bekorcsolja az a Sztjávás télfelre, kiugrassa Elekest, aki másodszor is sikerül kihúznia a kapust, és 2-2 a 4. perc, 50. másodpercben. Kell, majd pedig bele akad gálba a korong, ahelyett, hogy kiadta volna a korongot, és gól, ezúttal megszerezte a Steaua a vezető gólt, a harmadik gólt. Tegyük hozzá, hogy kimondottan és csak kimondottan a mi ügyetlenkedésünkből akar is elmenni a miénkeknél az első, az ellenfélél a harmadik sor, és talán most meg 2-1 ellen meg lehet iramodni. Ismét ott vagyunk, Elekes, fölnéz, lő, és a kapus véd, hagyja. Hozó az útba, most pedig Moldovánnál a korong, hátra játszik, de a ravaszrókákkal nem lehet azt a ravaszrókáival itt most játszadozni. Próbálkozunk, gól, benn van a harmadik, a kis Moldován éppen, hogy csak el tudta rejteni a korongot a bal kapufa, a bal vas mellett, és visszaadják, és ott vannak a mieink, 2-2 arányba, akár jöhetünk is fel. Gál Csabi, fölnéz, egy cselt próbál meg, kiugrassza Rusznál a korong, balról hátraadja, egészen Kertészbe ad, Kertész, gól! Farkasnál a korong, nyugodtan kivezetik, átvezettük a korongot, próbálkozzunk, és gól, csodálatos gólt hoztunk össze. Elekes kapott egy balról beívelt, egy belőtt korongot, és biztosan a léc mellé, a vas mellé helyezte el a korongot. 4-3-ra vezet ebben a pillanatban a 33. perc 19. másodpercében a sportklub együttes. Ám ott vannak a játékosaink, és sikerül kipötkölni, sőt, Kertész meglódul a bal felén, fölnéz, visszajátszhat, ott van és elcsúszik. Elekes, a Mester 3-asos Elekes, kicsit elnézte ezt a korongot, és ajtó-ablak helyzetbe, elcsúszik a botja alatt, az ördöngös fák. Továbbra is a mieink, balla, fordul, egysel, betör az ellenfél harmadába, ott van a mieink, felállhatnak. Lehetetlen! A 6. perc 55. másodpercével. Hát kérem szépen, én körülbelül 30 éve állok, 25 éve állok a palág mellett. De ilyen gólt, csak ha önök is emlékeznek, ezelőtt mindegy 15 évvel annak, mikor a Sztjava Cerverusa fölött átdobta a korongot. Mi történt? Egy fantasztikus akció nyomán. A harmadába, az ellenfél a Sztjávás harmadába, balla, kis balla a korongot. Bead, és mint teniszbe, alája nyúl,
Elekes, és fantasztikus gólt ragaszt a kapu jobb felső sarkába. 5-3, mikor még 13 perc, ebben a minutumban 13 perc van a végig. 5-4. Most kéne felállni az mesteri ötösi csillagban. És most kéne megpróbálni azt, amire még mindig jogot ad 8 perc játékidő. Talán egy góllal növeljük az előnyünket. Bekorcsolyázunk Rusznál. Milyen gólt lőtt Székesfehérváron? Rusz, ott van. Rusz, lő! Gól! Gól! Most mondtam ebbe a másodpercbe. Rusz, aki egy fantasztikus negyedik gólt szerzett. Belőtte 6-3, és milyen ismerősen cseng ez a 6-3. 1953-ban visszaemlékeznek a Wembleybe. Puskásék 90 év után megszakították az angolok veretlenségi sorozatát, és 90 perc alatt 6-3-ra nyertek. És próbálkozik, Kertész vezeti, rávezeti, cselezik, nagy erővel felvitte a korongot. Szerencsére újból visszaszereztük, mert egy pár pillanat alatt gól! Kertész nagyszerű beadását Gál Csabi helyezte a hálóba. És most már 7-3-ra áll az eredményjelző tábla a Sportklub javára. Az 52. perc, 41. másodperc, mondom, mert innen közvetítünk, itt Bukarestbe, akkor megnyerte a kupát is. 2-1, és kupagyőztes Csíkszereda, és itt az ideje, hogy ismertessük a keretet. Azokat, akik kétszeres kupasikert értek el az 1995-ös évben, amely ismét aranyosan kezd ragyogni a csíkszeredai hoki történetében. Balla, Elekes, Péter, Rusz, Nagy, Kertész, Farkas, Gál, András, Molnár, András Levente a kicsike, Kovács, Hozó, Petres, Moldován, Kozma és Dezső. És természetesen nem feledkezhetünk meg Antal Elődről és Barta Csabáról. A bajnoki cím után a legmagasabb sport elismerést a játékosoknak, mindenki boldog, mindenki örvend, az edzők tegetnek a közvetítők fele. És eljött 1997. február 2-a, amikor a sepsiszentgyörgyi jégpályán kivívott 5-3-as győzelem egy 3,5 évtizedes állam beteljesedését jelentette. Én azt mondom, hogy olyan akarással a fiúk és olyan taktikának a betartása, ami tegnap történt, nem létezik, hogy ne érjük el a célból. Most készül Petres, megfordul vissza Kovácsnak lő, mellé nem sikerült, lövés, fölé száll a lövés, gól! Elekes, 3-1! Egyébként nem tudom, megfigyelték-e. Ott van! Megindultunk! Dadóka! Gól! Megvan a negyedik! Ott van, Brusz Gabikám, Kolozsi, lő! Gól! És erre a gólra nem csak a csíkiek törnek ki örömmámorba, hanem a szentgyörgyiek is, és a szentgyörgyi Kolozsi. Nem mondhatom azt, hogy idegen légiós, és pont olyan nagy székelyszíve van, mint a mieinknek. Kolozsi meglövi távolról, és 5-2, és ismét visszaáll a 3 gólos vezetés. És elmondhatjuk azt, és elkiálthatjuk azt, amire nagyon régóta reméltük. Bajnokok vagyunk. És megindult a hó is, mindegy nyomtatásul, hogy fehérre mossa egy gyönyörű szép, most már mondjuk nyugodtan, bajnoki címünket. Az én szívem úgy dobog érti, hogy ki sem tudom mondani, az a jó érzés, ami áltölt, amikor van, hajrá Szereda, húj, hajrá, és a vége azzal fejeződik be, szép volt, fiúk.
Bukarest nehezen emésztette meg a székely diadalt. 3 szörnyű szezon következett. A Steaua futballszurkolóihoz fordult segítségül, akik Európában példátlan, sovén nacionalista hangulatot teremtettek a fővárosi jégcsarnokban. Volt, amikor 7000 ember üvöltötte 2 órán keresztül, hogy ki a magyarokkal az országból. A mérkőzések közben még a játékfelületre is bevonultak a szurkolók. A történteket az egyáltalán nem magyar barát központi sajtó is elítélte. Kiabáltak be, hogy hagyjuk el az országot, meg hogy mi jöttünk ide, vagy köbdöstek, már ez román szokás, ez balkán szokás, ez meg vagyunk már szokva. Ez csak egy gazember, egy bukaresti, egy balkán ember ugye megcsinálja. Itt állandóan szidnak, állandóan becsmérelnek, emberségébe, fajiságába, emberi tisztaságunkat gyalázták meg. Én ezt nem is tudom elképzelni, mert ez nem sporttalálkozó, ez nem ellenfél volt, hanem ellenség volt, egy felbiztatott, egy olyan ellenség, aki nem kegyelmez senkinek. 2000-ben már ez sem segített. Csíkszereda 2-s győzelmet ér el Bukarestben a román hadsereg reprezentatív együttese fölött, megszületett a 7. bajnoki cím. A 2-13-as Balla és Gliga megnyeri Balla a korongot. Jön a lövés, és ott van tiszta egyedül, és gól! Gól! Péter Szabi megszerzi a második találatunkat. A 3. perc, 36. másodpercébe. És Balla megnyeri ezt a korongot is. Kolozsin. Dajan. Oda kell figyelni. Péter Szabi, ott van Dobosnál a korong. Dobos hozhatja fel, Dobos elkorcsázik, próbálja felállítani a csapatot, ott van! Gól! Bent van a harmadik! Nagyszerű volt! Dobos korcsolyázott be, és Gergely, az az ember, akinek megkapja a bizalmat, gólt szerez, meg is szerezi a 12. perc, 10. másodpercében. 3-2-re vezetünk. És ott van, megszerzi, Szőcs Szabi kihúzza, talált játékos társat keres, és gól! Bent van a negyedik! Szőcs Szabi miután kihúzta, Ráduvior elcélozta meg, visszapattan hozzá a korong, és 4-2-re vezetünk. Dobos. És még mindig van 10 perc. 10 perc, hölgyeim és uraim. 10 perc, ami nagyon-nagyon hosszú lesz most. Dobos! És gól! Itt már semmi se történt! Hát három!
Na most belélövik Osztányi korcsolyájába a korongot, és onnan bepattan, becsordul, bevonul, mondjanak, amit akarnak. Radu Vionel hálójába, 6-3, hát ez már Wembley, ez már aranycsapat, és remélem aranycsapat lesz. A miénk is bearanyozódik a csíkiaknak, ez a hihetetlen bajnoksága. Kazakó és Hozon. Kostandin. Dajan. Nik Kazakó. És egy kis tömegverekedés lesz. Hűha, mi van itt? Ez már a tömegverekedés. Hát ezt meg kellett volna nyerni, ezt a meccset. Tömegverekedés a román jégkorongbajnokság döntőjében. Tömegverekedés. Hát szerintem ez rossz volt, meg kellett volna egyszer nyerni a mérkőzést. Itt lesz egy jó adag büntetés ezen a mérkőzésen most. Daja pedig a bíróhoz jut. Vér a pályán. Hát itt biztos két fél csapatot büntetni fogják. Hogy néz ki Salamon? Hogy néz ki Salamon? Salamon rendet csinál. Mindenki elmegy Salamon elő. Mindenki elmegy Salamon elő. Jean Pavel is beszeretne menni verekedni. Hát ezt ki kellett volna húzni, ezt a 4,5 percet. És az az érzésem, hogy 6-3 arányban legalább mi is megnyertük a boxmérkőzést is. És a kapusok is tehát cserélődtek, mind a két csapatnál a pótkapusok vannak, nálunk Nagy Attila, Sándor Szilárdot nézzük, az ellenfélnél pedig Katrinoy, és meg is kapja Katrinoy a korongot! Bent van a hetedik, 4 perc és 4 másodperc van hátra, Sándor Szilárd megszerzi a 7. találatunkat. És látom, hogy a kiállított játékoson nincs. Hogy másodszor 3 év alatt az éterben, a mikrofonban Jean Pavel verőlegényeivel szemben a kék-fehér örömére az éterbe tudjam kiáltani, hogy bajnokok vagyunk! Annyi év és annyi mérkőzés megaláztatása után egy kupacban a csíkszeredai fiúk. Ki gondolta volna, amikor eljöttünk Bukarestbe, hogy bajnokként megyünk haza? Ki gondolta volna, hogy itt, a fővárosi Katlanba meg tudjuk a bajnoki címet szerezni? Hölgyeim és uraim, együtt és egy kupacban a csíki gyerekek. Hihetetlen, és megcsinálják a kicsi vonatot. Bajnokok vagyunk. Persze jó lett volna otthon bajnok lenni. Persze jó lett volna otthon egy nagyszerű mérkőzésen nyerni. Ám a bajnoki címnek örvendhetünk. Csíkszereda 7. bajnoksága.
Mit lehet itt még mondani? Megy a vonat, érkezik a vonat Csíkszeredába. Önök ezt már tudják, az eredményt már fogják várni. Bajnokok vagyunk, és lehet ennél szebb, mind a kék-fehér örömmámon. Lehet ennél szebb, mikor ez a modern Kalevala Csíki Székely hősei boldogan, örömmámorba, örömitasan a magasba emelik a kezüket. Hölgyeim és uraim, bajnokok vagyunk, bajnokok vagyunk, és most hirdetik ki Románia 2000-es évi bajnokát, a Csíkszeredai Sportklubban, és megvan a tűzijáték. Hölgyeim és uraim, bajnok. Kapusok. Ládai András, Csiszér előtt, Nagy Attila Ferenc. Hátvédek, Nagy Attila, Kolozsi Lórend, Péter Szabor, Csozó Levente, Rajz Attila. Kósa Endre, Salamon, és ebben a pillanatban Józsi felemeli a bajnoki trófeát. Bajnokok vagyunk, és oda viszi a Csíki Székely különítményhez. Bajnokok vagyunk, hölgyeim és uraim, hihetetlen pillanat, ami lehetetlen volt 2-3 éve. Örömmámorban a csíkiék korongozók. Nyertünk, bajnokok vagyunk, Bukarestben lettünk bajnokok. Hihetetlen, de folytassam tovább a tiszteletkört és a névsorolvasást. És végül oda viszik, megmutassák a serleget Jean Pavel ultra különítményének is, akik a szokásos kiűző szöveggel kedveskednek. Kósa Endre, Salamon Sándor, Dobos Tamás, Csibi József, Simon Rudolf, Molnár Attila, Kovács László, Adorján Róbert, Szőcs Szabolcs, Antal Tibor, Kencsa Albert, Tanko Attila, Balla, Gergely, a csíki közönség. Tisztelet mindenkinek, aki segítette ezt a csapatot. ...2001-ben ukrán edző és kapus igazol a sportklubhoz. A bemutatkozás kitűnően sikerült, a kontinentális kupában 3-2-es minimális vereséget szenvednek Dunaújvárosban, a Dunafer otthonában. Rá egy hétre megnyerik a román kupát. Az egyik országos kereskedelmi adó 2-0-ás szeredai vezetésnél 3 perccel az utolsó bírói sípszó előtt megszakítja az adást. Az utolsó pillanatokat csak a Sportszerdában láthatták. 2 perc és 7 másodperc a hátralévő játékidő, hölgyeim és uraim. Amit önök nem láthattak az Antenna 1-en, azt próbáljuk most önöknek, ha nem is 5 kamerával, de egyel közvetíteni. Ami hozzátartozik még, hogy 2-0-ra vezetünk ebbe a pillanatban, tudom, ezt a gólt se láthatták, és 5 perces plusz mérkőzés büntetés kaput Szőcs Szabi, úgyhogy végig az egész 5 perc, végig az egész hátralévő 2 perc és 7 másodpercet emberhátrányba fogjuk játszani. A miénk közül a jégnél Elekes látom, Ruszgabit, Salamont, valamint Kósát, a Sztjávánál pedig a legjobb sorat, nem is kell mondjam a csatárokat, de nem Timárut látom, hogy Andrei Nucuval és Gyeruval tették egy sorba, és hátul a hátvédek pedig Kordubán és Popovics. Kordubán és gólt szerez a Sztjává. Húha! 26 másodperc alatt bizony bekaptuk ezt a gólt,
és ember se jöhet fel. Hát nagyon-nagyon forró pillanatok következnek még az elkövetkező játékidőben. Tehát itt nagyon nehéz helyzetből közvetítünk a palánk mellett, a cserepad mellett a játékosoknál, és még 18-39, 18-41 az idő, tehát a harmadik játékrészből a Steaua mindent megpróbál azért, hogy ott is volt a nagy helyzet, Vasiljev védett, izgalmas pillanatok, most megszereztük a korongot, sikerült előre dobni, most megszerzi Radu Viorel a korongot. És még mindig van egy perc hátra lévő játékidő. Moldován Ervin próbálja a Steaua harmadára belobni a korongot. Cserélnek a mieink. Kósa visszamegy, minden játékos most nagyon akar, hisz végül is a Románia kupajtét az egyik legnagyobb és legnagyobb helyzetet hagyja most ki. Timáru, amikor még csak másodperces vannak, és milyen jó, hogy kiment ez a korong, hisz 32 másodperc a hátra lévő játékidő. Jön a Steaua, amit eddig nem sikerült megvalósítani, azt most próbálják az utolsó másodpercbe. Még mindig fél perc. És Moldován Ervinkének kidobja a korongot. Pörög a korong, de bent van. Popovics, Kósa. Popovics. Jön a lövés, jön a védés, és szerencsénkre Timáru botjáról lecsúszott. 15 másodperc a hátra lévő játékidő. Most már ezt ki kell bírni, fiúk. Vőztesen kell elhagyni a pályát. 8 másodperc, és harcolnak. Abszolút harcolnak. Elmegy a korong, kimegy a harmadon, amikor már visszaszámolnak, és vége! Ebben a pillanatban vége! Mellettem van a Doki. Mit érzel, Doki, ilyenkor? Végre a hazugság, a disznóság és a csalás elmaradt. Csalni megpróbáltak, de az igazságot soha nem lehet győzni. És akkor most a Steaua áll az egyik részen, a miénk pedig állnak a másik részen. Összeölelkeznek, ugrandoznak, kedves nézőink. Hadd figyeljék ezt a csodálatos táncot a kapunk előterébe. Az egész Bukarest nézi, az egész Bukarest, aki a jégpályán van, nézi ezt a csodálatos szép mérkőzést, amiben a sportklub most ismét Románia kupát szerzett. 2002 tavasza az utóbbi 20 év mélypontját jelentette. A sportklub a Vásár Lajos jégcsarnokban kikap a Gyergyószentmiklósi Progimtól, és nem jut be a rájátszásba. Szurkolóknak, játékosoknak csak a remény maradt. Aki mellénk áll, az a földön jár.
2003-as, 2004-es szezon olyan volt, mint az álom. 75 éves történetében először a székely hokistáknak sikerült elhódítani mind a román kupát, mind a bajnoki címet. És ami ennél is fontosabb, a két serleget hazai környezetben vehették át. ...51 évet vártak a székely szurkolók ezekre a pillanatokra, hogy saját jégcsarnokukban együtt a csapattal ünnepeljenek kupagyőzelmet. Fantasztikus élmény, hát én már gyermekkorom óta az álmom, hogy egy Románia kupát vagy egy bajnokságot itthon nyerhessünk. A két nyert találkozóig tartó döntő első mérkőzését úgy vesztették el a csíkszeredaiak, hogy 57 percig vezettek. A második találkozó csíki gólparádét és 7-1-es történelmi győzelmet hozott. A mindent eldöntő harmadik meccsen 60 perc után 2-2-es döntetlent mutatott az eredményjelző tábla. 1-0-nál nagyon bíztam magamba, vártam, hogy a sorunk nagyon jó megy mind a három mérkőzésen, és vártam, hogy az egyenlítő gólt mi lőjük, hát sikerült is. Ha nagyon várt egyenlítő gólt, a második percben besikerült lőjem. A hosszabbítás 4. percében Kertész Zoltán találata a győzelmet, a kupát jelentette. Én egész végig bíztam a fiúkban. Az utolsó pillanatokban kiadott helyzet után egy kicsit összeszorult a gyomrom, de szerencsére minden jól sikerült, legyen ilyen is. A kupagyőzelem után a bajnoki címre pályáznak a kékfehérek. Így újabb bedobás következik a Steaua tér feléről, a Steaua harmadából. Egyelőre Dáját látom ott és Kordubánt, ma meg a bulinál Gyerut és Elekest. Természetesen akkor Péter és a gólszerző az első meccset nagyon jól játszó Kertész. A Steaua hozza fel, és milyen veszélyes a helyzet, mennyire hasonlít ez a helyzet a Salamonéhoz. Talán egy kissé elhúzták a lábát a fehérmezzes katonának, szerencsére a bíró is Ipszó néma maradt ebben az esetben, de csak a Steaua-nál a korong, és ez baj. Sőt, még nagyobb baj, most már felállt szerencsére a védőjátékosunk, és meg lehet szerezni a korongot. Kertész szerzi meg a korongot, visszaadja röviden Elekesnek, Elekes, Kertész, gól! Gól! Hát szinte hihetetlen, megnyertük a Románia kupát, és egy kupacban a csíki gyerekek, ott látom Gál Sanyit is. Hogy örvendhet Sanyi, hogy örvendhet az a zsögödi fiatalember, aki játékos korában nem nyerhetett csíki színekbe, kék-fehérbe semmit, se kupát, se bajnokságot. Ilyenek voltak ezek a 80-as esztendők, ám most is ott van a csíki közönség. Hihetetlen, a világ legszebb publikuma. Talán a világ legszebb kék-fehér és minden színű publikuma. Ott vannak sálokkal, mintha az angol stadionokat látnánk, és középen az egyik hős, hisz a másikat most látjuk lassítva, amint átveheti a korongot, jön a lövés, és ott van ez az aranygól, ami Kertész Zoltán nevéhez fűződik, és megvan a Románia kupa, együtt örvendnek, együtt táncolnak a jégen, jégtánc kék-fehérbe, de még egyszer akkor látom a monitoron, nézhetjük ezt a nagyon szép találatot, Elekes, Kertész, ismét ott van Kertésznek, és gól, most pedig Kurko János György átnyújtja a kupát Csíkszerede csapatkapitányának, Hozó Leventének, Hozó megáll egy pillanatra, vegye át a Steaua is, a második helyezettnek kijáró trófeát, majd felmutatja Románia kupáját, ami azt jelenti, hogy ez a gesztus először történt meg a csíkszeredai jégpálya 33 éves történetében. Moldován, aki nem csak itt szerzett gólt, és milyen fontos gólt szerzett, hanem ha visszagondolunk a 95-ös kupagyőzelemnél, és ő ütötte a 6. a legmegnyugtatóbb és az egyik legfontosabb találatot. Együtt örvendenek a csíkszeredaiak, talán én is kéne hallgatsak, és nézzem ezt a szeredai örömöt a jégen. Kék-fehér öröm, kék-fehér tánc, és most Ricsinak kezébe a trófea. Hát ez a kapus, ez egy fantasztikus aranybánya volt. Egy fantasztikus Cerberus. Jobb volt talán, mint mindenki, aki eddig idegen légiósként a csíki jégkorongot szolgálta
Ondov a társa, a szlovák társa, és Timáru a második helyezetnek kiárt trófeával. A csapatát felkéri, hogy hát fiúk, gyerek, fogjunk kezet, hisz végül is 60 perc adok-kapok után, de nézzük Szöcskét, amint felemeli a trófeát, megharcolt ő is. Tehát amit mondottam, 60 perc adok-kapok után, ez a hokiban az egyik legszebb jelenet, hogy fiúk, elfelejtjük, ami volt a jégen, kezet fogunk, és ezután, hát nem is tudom úgy mondani, hogy barátok maradunk-e. Biztonságban akarok lenni, amikor egy új úton indulok. Ezért olyan utitársat választok, akire évtizedeken keresztül számíthatok. Biztos nyugdíjat akarok, mert saját jövőm ura akarok lenni. Az Allianz Tirják életbiztosításával, az Alliáttal reményteljes jövőt biztosítok a szeretteimnek. Allianz Tirják biztosító. Szövetségben minden elérhetőbb. Ötvenkét évet kellett várni ezekre a pillanatokra. Csíkszereda jégkorong csapata a hazai környezetben már-már fanatikus szurkolói előtt vehette át a román bajnoki aranyérmet. A 3 győzelemig tartó rájátszás első találkozóját a román fővárosban rendezték. A sportklub 3 szlovák újonccal próbálta semlegesíteni a Steaua 5 ukrán idegenlégiósát. Nagy meglepetésre a mérkőzést 5-3 arányban a cséki hokisták nyerték. Bukarestben sikerült az első meccset megnyerjük. Nagyon nagy volt a nyomás, hogy itthon hazai szurkolók előtt mindenki elválta ezt a két meccset nyerjük meg, és legyen meg a bajnoki cím. 2. győzelem reményében népesítette be a lelátókat a lelkes kék-fehér szurkolósereg. És megtörtént a csoda. Csíkszereda az első otthoni találkozón 5-2-re, a mindent eldöntő mérkőzésen pedig 6-1-re győzte le a román katonacsapatot. A második találkozón 1-0-ás Steaua vezetésnél a csíkiak edzője lecseréli 2 legjobb, ám sérülésekkel küzdő játékosát. Ez meg voltunk az első perctől fogva, hogy kinek nehezebben megy, az leül. Olyan helyzetben voltunk, hogy volt kit fejteni mást, és nem lehetett várni sokáig vele. A 43. perctől Székely örömhoki volt Románia egyetlen magyar nyelvű sportintézményében. 3 csíki és 3 vendégjátékos remekbe szabott gólja hozta extázisba a lelátókat. A csapat az jobb, egyértelmű, fiatalabbak vagyunk, és a külföldiaink is jobbak, mint a Steaua-nál, ezért ez az eredmény azért várható volt. Az utolsó sípszó után nézők, játékosok egymás nyakába borulva sírták, énekelték a Székely himnuszt. Ma egész Erdély és a határon túli részről is nagyon sokan voltak itt is, és üdvözölték, szenzációs hangulatot, leírhatatlan hangulat volt. A 2004-es nemzedék 2-s győzelme gyógyírként hatott a csíki hoki legjobb generációjára. Ők ugyanis nem lehettek bajnokok a 80-as évek Ceausescu érájában. Tehát azt mindig fogom sajnálni, hogy mint játékos nem nyerhettem bajnokságot, de annak tudok örülni, hogy nyertem mind edző és mind elnök, úgyis a csapat nyert bajnokságot és kupát. A 2004-es esztendő mérföldkő a 75 éves Székely hokisport életében, mert mind a bajnoki címet, mind a román kupát megnyerték a székely fiúk.